Európa zavaros időket él. Sokak számára nehéz időszak ez. A világ változik, és mi is változunk. Az Európai Parlamentnek minden eddiginél nagyobb befolyása van Európa sorsának alakítására, ami neked is több hatalmat ad. Befolyásolhatod azokat a döntéseket, amelyek nem csak téged, hanem másokat is érintenek. Tehetsz kisebb vagy nagyobb ügyekért. Döntsd el, milyen Európát szeretnél. Rajtad áll, mi történik, vagy mi nem. Európai Parlament minden egyes európait képvisel, így a te nevedben is cselekszik, az alapján dönt, ami neked is fontos. Együtt bármit elérhet. Európában minden vélemény esélyhez jut. Az Európai Parlament meghallgat és kiáll a számodra fontos ügyekért. Minden hangra figyel. Szembenéz a kihívásokkal, és valódi megoldásokat kínál. Közös döntéseink több mint félmilliárd ember mindennapjait befolyásolják. Az Európai Parlament felelőssége, hogy az európaiak érdekében és velük együtt hozza meg döntéseit. Most és a jövőben is!